Ollantaytambo, az 5. példánk. Ollantaytambo, Peru egyik legjelentősebb inkakori városa és régészeti lelőhelye. A Szent Völgyben, Cusco és Machu Picchu között. Az Andok hegyei között kb. 2800 méter magasságban fekszik, és az egyetlen olyan inka város, amely mai napig folyamatosan laknak. Itt vannak az ősi építők nyomai is. A tér közepén 7-8 olyan gránitkő van kiállítva, ami megegyezik az ősi építők kőkezelési technikájával. Olyan precízen megvágva és alakítva a gránitot, ami érthetetlen számunkra. Ezt látjuk a gízai piramisban, Plovdiv, Bulgária, Pumapunku, Tiwanaku civilizáció, Peru, és természetesen Sacsayhuaman falainál, és persze Piszacnál. Történelmi jelentőség. Ollantaytambo az Inka birodalom idején fontos mezőgazdasági és stratégiai központ volt. Az inkák teraszos földművelés alkalmaztak, hogy a hegyvidék terepen is bőséges termést érjenek el. A város erődítménye kulcsszerepet játszott az inka-spanyol háborúban. Manco Inca itt aratott győzelmet a spanyolok felett, mielőtt visszavonult Vilcabamba felé. Főbb látnivalók: az inka erődítmény és teraszok, a város felé magasodó lépcsőzetes teraszok és a gigantikus kőből épült templomok, raktárak, falak az inka építészet csúcs teljesítményei. Több mint 200 lépcsőfokot kell megmászni, hogy a legfelső teraszokról lenyűgöző kilátást nyújjon a völgyre és a városra. Pincayluna, gabonatárolók. A völgy túloldalán, a hegyoldalban találhatók ezek az inka raktárépületek, ahonnan szintén csodás panoráma tárul elénk. Óváros. Ollantaytambo utcái és házai részben eredeti inka alapokon állnak. Macskaköves utcák, csatornák és kőházak különleges hangulatot árasztanak. Kiemelt élmény. Ollantaytambo az egyetlen olyan inka város, amelynek szerkezete, utcái, vízcsatornái ma is használatban vannak. Így egyedülálló bepillantást nyújt az inka civilizáció mindennapjába. A város és környéke a Szentvölgy egyik legautentikusabb, leglátványosabb helyszíne. Elmélet. A város romjai érdekesek. Tisztázzuk. Vannak az ősi romok, gigantikus kövekkel és az ősi építők mesteri kő megmunkálásával. Ezeket a köveket senki se tudja mozgatni, csak ott vannak, ahova elrepültek. Egy hatalmas energia szétdobálta őket, és valószínű a hegyoldalon lévő épületeket szó szerint összetörte, szétmorsolta. Ami fontos, a tengerszint magassága 2800 méteren van. Emlékezzünk, a Zagros-hegység az emberiség túlélői 4000 méteren voltak, szóval a mostani romjaink 1200 méterrel alacsonyabban van. Így a rombolás is sokkal hatalmasabb. Csak nyomok és eldobált kövek maradtak, úgy, mint Piszacnál. Egy feltételezhető épület alapjai, amit az inkák hasznosítottak teraszként és szent helyként nyilvánítottak. Olyan fontos volt nekik, hogy még erődítményeket is építettek, hogy megvédjék, ugyanúgy, mint Piszacnál. A rombolás idejét nem tudjuk, de azt is ki fogjuk teríteni, tisztelt hallgatóim. A második rész az inka építészet és kultúra. Megjegyzés: a mezőgazdasági épület is romok között van, a hegy oldalban, teraszos földműveléssel, ami elég érthetetlen, mert lent a völgy, ami sima és nagyon jó talajú, jó minőségű, azt nem művelték meg. Hiába van pár száz méter a romoktól. Parlagon hagyták ezt a területet. Helyette az egészen nehéz és körülményes teraszos művelés végezték a romokon. Miért nem a völgyben a sima feletű földet használták? Jó kérdés, ugye? Inkák előtt is ott volt a rom, és ők csak ráköltöztek, belakták, felhasználták, mint ahogy az máskor sokszor megtették a civilizációk.
A romb teraszait megművelték, és ez kevesebb energia, mint a szűzföld művelése a völgyben, vagy vallásos indításból történt, és így mutatták ki a tiszteletüket. A harmadik réteg pedig a mai modern társadalom lenyomata, központi elemmel a turizmussal. A falakon több szinten vannak építési nyomok, amit az idegenvezetők büszkén mutogatnak, hogy ahol hatalmas sziklák vannak, felette kisebb sziklák, legfelül meg egészen kicsi kövek. Sőt, ki van állítva pár igen ősi gránit szikla, amit mesterien van megmunkálva. A hegyoldalon a romok elég kezdetlegesen vannak kivitelezve, de az alapokon, az alsó köveken látni az óriási gránit sziklákat, a finom megmunkálás nyomait. Azokat meg se próbálták az inkák megmozdítani. A szétrepült hatalmas tömböket csak kiegészítették, ráépítettek kisköveket és habarccsal szilárdították. Pár épület egy-egy oldala gigantikus sziklából áll, a másik 3 oldala meg pár kilós kövekből van felépítve. Azt mondják, hogy a nagy sziklákat felhasználva alakították ki az épületeket. Persze, a magyarázat, hogy az inkák maguk rakták oda a gigantikus sziklákat, de elfáradtak, és a munkát utána már csak a mini kövekkel fejezték be. Mit mondjak? Jó mese. A kérdés még fennáll. Mi volt a hatalmas erő, amely az épületet totálisan lerombolta, és mindent elporlasztott, kivéve a gigantikus sziklákat. Ugyanúgy, mint Piszakban. Csak az alapokat hagyta meg. Tehát még valamit tudunk. Olajtaj, Tambó és Piszak egy időben semmisült meg. 58 kilométer van köztük. Akár egy időben pusztultak el, a rombolás mértéke azonos. Köszönöm figyelmeteket, ha tetszett, kommenteljetek. Folytatjuk a nyomozásunkat. Sziasztok!